Hát sok szeretettel köszöntök mindenkit, még kicsit a kamera beállítással bíbelődnénk. A Peti bácsi sakkozik, méghozzá a Flyordin. Világossal kezdjük az első részt, és akkor világos játszmákat külön venném, illetve sötét játszmákat. Volt egy ilyen igény, hogy szeretnétek tőlem is játszmákat látni, és hát akkor fogjunk is bele. Ezek nem élő játszmák, már lejátszott játszmák, de ha esetleg olyat is szeretnétek, az egy kicsit izgalmasabb, de jobban szeretem már lejátszott játszmákat bemutatni, hiszen akkor jobban én is oda tudok figyelni a közvetítésre. És közben a sakkozással kapcsolatos dolgokat azért folytatnánk. Idézgetek majd bizonyos sakkozóktól, ki hogyan készült fel. Egy kicsit próbálok azoknak a gyerekeknek segíteni, akik ugye versenyszerűen sakkoznának, és hát picit betekintést engedek abba, hogy én hogyan is gondolkodok, hogyan is számolok egy-egy sakkpartiba. És hát sorrendbe fogunk menni, és úgy fogjuk ugye lejátszani majd különböző neveken játszom. Hát bemutatnám azt az oldalt, ezt mobil alkalmazáson is lehet játszani. Én tudom, hogy mindenki a Chess.com-on, itt most látjátok, én a Lichess-en vagyok egy elemzőtáblával, de én ugye a Flyordin szoktam meg ezt a játékot. Hát kicsit gyengébb, mint ezek az oldalak, sőt, lehet, hogy nagyon gyengébb, de nem is ez a lényeg, hanem ugye a gyakorló játszmák a lényegek, hogy feltérképezzük, hogy ki milyen hibákat vét el, és ugye abból tanuljunk. Én ezen az oldalon nőttem fel, és hát ragaszkodok hozzá. Nagyon sok fajta program van, ugye, nagyon sok. A Chess.com a vezető, tehát azt tartják a legjobbnak, utána ugye a Lichess, de hát én ebben nem mennék bele. Én maradok a Flyordinál, és meg is mutatnám, hogy milyen is ez a Flyordi, ha sikerül megtalálnom. Mindjárt majd talán meg lesz, igen. Na már meg is szakadt vele a kapcsolat, ugye mert belenéztünk egy partiba, hát így néz ki a Flyordi. Itt is pontszámok alapján játszanak a játékosok, és 20-20 perces partikat szoktam játszani. Egy lépésnél vigyázni kell, mert 5 perc van. Itt most a Jászmin 2005 néven belementem egy játszmába és nézegetem. Itt vannak a beállítások, itt mutatok pár dolgot, hogy itt váltottam át erre a sakkfigurára. Ilyen sakkfigura is lehetne, amint látjátok, de hát mégis ezt jobban fel lehet ismerni. A adatlapomra is be tudok menni, tehát itt tudom nézni, hogy ugye hány játszmát játszottam, 63%-os a győzelem. Több néven játszok, ez a Jászmin 2005 az egyik, és látjátok itt 400 pont körüli átlagban vagyok, ami mesteri szint. Az 500 ponttól van nagymester tulajdonképpen. Jó, tehát ennyit erről, ezt is megmutattam, tehát én ilyen táblán játszom, de hát akkor nézzük a Lichess-en keresztül is, hogy hogyan is zajlik. Ugye ez egy bevezető videó, ezért is mutattam meg nektek. És hát rövidebb partival fogjuk kezdeni, illetve majd meglátjuk, hogy rövid volt ez az első partim. Szépen be vannak ugye számozva most már nekem. És akkor kezdjük a legelsővel. A fő szempont, ahogy én hát gondolkodom, az magának az állásnak a megerősítése, fölösleges lépéseket ne tegyek, és hasonló dolgok.
Azt nézem, hogy igen, itt. Tehát világos színnel kellene kezdenem, akkor legyen az a világos szín. Itt még harcos néven játszottam, egy Ladislaj nevezetű ember kellene, akinél hát felkiáltójel volt, és hát kíváncsiságban játszottam én vele, már többet nekem nem tűnt ugye progisnak, tehát ez a felkiáltójel, hogyha itt játékossal játszunk, akkor megjelenik figyelmeztetve, hogy programot használ. Hát lehet, hogy valami más futott a gépén, és ugye ilyenkor is előfordulhat. Én játszottam vele több partit, nem érzékeltem. A szicíliai védelem elleni felállást mutatnám meg. Itt tulajdonképpen elég gyakori, E4-e kezdek, ugye a király előtti gyaloggal, taktikus megnyitásokba torkolik, már most pont nem az lesz, mert a C5-re egy ilyen pozíciós felállást választok. Bocsánat, egy kicsit megfáztam. Na nézzük. Itt mindenki ugye belemegy a fővarikba, a huszár F3, majd D4, és akkor szépen a szicíliai különböző változataiban találjuk magunkat, Najdorftól Scheveningenig elkezdve minden, kereszttámadás. Én ezt a sima sablonokat játszom, majd látni fogjátok, hogy mire gondolok. E4, C5-re ezt az F4-es két huszárral kijövős, kicsit lassan építkezős világos állást, és ha pedig ugye E5-öt kapok, akkor pedig kettős huszárjáték, illetve az Evans-cselbe szeretném belevinni az ellenfeleimet, mert ezeket nagyon ismerem, majd ezzel kapcsolatban is fogtok látni partit. Tehát E4, C5, F4, lépés történt, E6. Itt sötét elég gyorsan a D5-öt igyekszik meglépni, és egy picit a centrumot el is foglalja. Ezt én át is adom neki, hogy közben tudjak építkezni. Huszár C3, A6, huszár F3, két huszárt kihozom, nem kell, azért is szeretem, mert sokat nem kell tanulni belőle, teljesen mindegy, hogy sötét milyen felállást választ, én ezeket a lépéspárokat lépem meg, és nem foglalkozok azzal, hogy sötét hogy építi fel az állását, én a saját állásommal foglalkozok, itt nekem is ront B5-tel, talán egy kicsit korai, ugye mivel megnyitotta ezt a A8 H1 nagy átlót, akkor már én itt titokban már ilyen kis cseleket készítek elő, de hát természetesen azért lépett B5-öt, hogy folytassa itt ezt a fejlődést. Ő sem egy gyenge játékos különben, de most nem írtam oda pontszámát, csak ugye megjegyeztem, hogy progis jellel lévővel is fölveszem én a harcot, mert kíváncsi vagyok, hogy valóban ez-e, és ha valóban az, akkor többet valóban nem is játszom vele. Huszár C6. És sánc. Hát világossal, itt hogyha megnézitek, ezeket a lépéseket teszem, lépéspárokat, és hát tulajdonképpen nincs semmi probléma. Na, itt azért meglepődtem, nekem jött, mint batukán. Ugye ezek rapid jellegű partik, tehát bizonyos mértékig azért gyorsan kell lépni, de hát, ezek azért ilyen, ez a B5 is és a H5 is már kicsit ilyen idővesztő lépések, én így mondom, tehát ahelyett ugye fejlődhetett volna huszárral, futóval, a D5-öt a centrumban meghúzhatta volna. Hát nem húzta meg, hát ha meg már nem húzza meg, akkor én is egy kicsit itt gonoszkodok vele. Betoltam E5-re, és hogyha megtolja, azt terveztem, hogy akkor ampasszal leütöm. Ugye erről már beszélgettünk, az ampasszütés egy furcsa lépés a sakkba. A félpályán átmenő gyalogom szomszédos vonalán, ugye az E vonal, D vonal és az F vonal, kettőt lép egy gyalog, azt ampasszal leüthető. Tehát itt áthalad ugye a gyalog az én gyalogomnak az ütőkörén, és ezt én szépen így le is vettem.
üti D6, futó üti D6, és elkezdődni a küzdelem. Huszár E4. Itt ugye számításba jön más is. A huszára lépéssel a célom az volt, hogy megpróbálom a futóját kivenni, illetve még egyéb érdekességeket is tartogatok. A D4 pontot meg elvenni a huszártól, tehát egy ilyen tehát huszár E4, C3-akat tervezek. Kíváncsi voltam, hogy erre hogy reagál. Huszár E4, illetve vártam, hogy hova sáncol, tehát ez is egy olyan példajátszma, mellé is kitehettem volna, hogy ellentétes oldalú sánc. Itt a játék abban nyilvánul meg, hogy mindkét fél a másik királyállását kezdi el támadni. Nem szabad nekiállni védekezni, amíg nem muszáj, hanem menni kell neki a királynak, meg kell próbálni ugye szétrombolni a királyállást, és akkor van győzedelmeskedés. Én azonnal ütöttem most D6-ra. Megelőzve ezeket az F5, G5-öket, bár most még ugye nem biztos, hogy jónak tűnik, de nem akartam neki tempókat adni a támadáshoz, és úgy gondoltam, hogy ezt a futót ki kéne venni a játékból. Nem azzal a célzattal, itt és sokan abban az eszmében vannak, valóban a futópár az nagyon erős tud lenni, hanem inkább a gyalog rohamaitól tartottam. Huszár üti D6, bástya üti D6. Itt is meglepődtem, mert talán a vezérrel ütöttem volna inkább, bár nem értettem a tervét, de hát majd meglátjuk mindjárt, hogy ment tovább a parti. Vezérrel 2 lépés történt. Huszár D4. Azt is levettem, hadd nyíljon az átló. Itt már láttam behatolási pontokat A8-on. És ő le is ütött, közbeiktatott egy sakkot. Jobb lett volna szerintem visszaütnie, mert ezzel valóban be tudok menni. Tehát bocsánat, a sáncolásnál, ugye itt nem automatikusan vált, én ugye besáncoltam és H1-en maradt a bástya, bocsánat. Most vettem csak észre. Tehát a királlyal sáncoltam, itt ugye automatikusan nem lép úgy a figura, hiszen elemző táblán vagyunk. Majd erre igyekszem jobban odafigyelni. Tehát huszár üti D4-re közbeiktatott ugye egy ilyen lépés, nem is sakk, hanem futóüti G2, vezérüti G2, és ugye lehetőséget ad nekem arra, hogy majd behatoljak az állásába. Ez hiba volt, tehát vissza kellett volna ütnie. Bástyával ütött, és hát elmentem eprészgetni. Ugye vezér A8 sakk után, ha megnézitek, akkor ugye az A6 gyalogot megkapom, bármit lép, és nyertem egy gyalogot. Az se rossz. Itt most ugye a támadásom nem ütött át, annyiban ütött át, hogy beengedte a vezéremet, én ezt pedig ugye kegyetlenül ki is fogom használni, de nem is ezt léptem, valami miatt. Ja igen, de még beletettem egy kis zsivánságot a játékomba, még ez nem a vezér A8 fenyegetést most, ha akarja, kivétheti. Futó C3 fenyegetés. Erősebbnek tartottam ugye a G7 pontra leütni. Nézzük, mit lépett. Hát kivédte ezt a fenyegetést. B4. Ő is ettől jobban félt. És hát akkor, ha már most nem védte ki ugye a vezér A8-at, akkor bemegyünk. Vezér A8 sakk. Ugye minél előrébb jövő gyalogok egyre gyengébbek lehetnek, illetve ha van előttük út, akkor azért erősödnek is, de itt most azért sötétnek inkább gyenge gyalogjai vannak. Vezér A8 sakkra, nem is húzta közbe a vezért, király D7-tel igyekszik menekülni.
Hát én meg ugye, amit lehet, azt... Először ugye vezér alhaton gondolkoztam, aztán észrevettem egy kötést, remélem ti is látjátok, ugye a huszár nem mozdulhat, mert akkor leütöm a bástyát, és találtam egy nagyon erős lépést a A6 helyett, vezér F8, még jobban ugye behatolok a vezérrel az állásába, és nagyon sok minden fenyeget, tehát fenyeget vezérüti G7, ha a bástyával lép, akkor ugye leütöm a huszár tisztelőny, hát itt tulajdonképpen megtaláltam azt a lépést, ami a nyerő lépés, itt már nincs védelem. Kihasználom ugye a sötét figuráknak a rendezetlenségét. Itt láthatjátok ugye, hogy mire gondolok, amikor azt kérem, hogy harmóniában legyenek a figurák. Hát erről beszélek. A világos tisztek sakkoznak, bástyák össze vannak kötve, futó harcra készen, ugye C3-on, most ugye már nem mehet oda, E3-on támadhatja a bástyát. A vezér behatolt a sötét állásába, és hát ezzel szemben nézzétek meg a sötét tiszteket. Nincs összhang a bástyák között, a huszárral még nem fejlődött, a vezér védekezésre van kényszerülve. Aktív, világos figurák a passzív, sötét figurák elleni küzdelem, és hát el is dőlt ugye világos javára ez a dolog. Király, itt most kínjába lépett valamit, ugye semmi nem jó. Hát nincs védelem, legalábbis én nem látom, ha valaki látja, azt megköszönöm. Vezér D8-akat néztem még, de arra ugye vezér G7 és vezér F6 talán nem lett volna olyan rossz. De ugye az is gyalogvesztés. De azt nézem, vezér D8-ra még lehet, hogy nem is azt lépem, igen, vezér F7 sakk és vezér G7-et számoltam. Tehát ugye a vezér D8-ra is, itt ugye már fontos a változatszámítás, erről is fogunk majd beszélni. Tehát vezér D8-ra, vezér F7 sakk, mindegy mit húz közben, már lehet, hogy a vezér jobb lenne. Igen, mert akkor nem tudok tovább ütni is. Akkor talán megúszta volna még, de igen, itt szerintem ő már elkönyvelte, hogy veszve van. Azt nézem, hogy mit lehet. Igen, vezér D8-ra, valószínű, akkor még ütök C5-re is. Lóg a bástya. Lóg a B4. De mégis azért valószínű a vezér D8 jobb lett volna. Ehelyett ugye huszár E7-et lépett, ami utána már föl is adhatná, még itt erőlködik huszár F5-tel, vezérüti H5, hát ez már ugye katasztrófa, ilyenkor már Peti bácsi azt szoktam mondani, büntet, király E7, megvédi az F gyalogot. Mindenre van idő, és itt meg egy szép befejezés lesz, bástya arról egy kötött báb, amiről beszéltem, hogy Peti bácsi mindig elhelyez egy zsivánságot ugye a lépései mögött. Látjátok, hogy mit melyik a kötött báb? Na, hát ugye a bástya kötött meg valamit, amivel léptem, akkor már ugye az E-gyalog. Mit véd ez az E-gyalog? Az F5 huszár, tehát most fenyegetek ugye vezérüti F5-tel. Bástya D5-tel megvédte. Igen ám, de most ugye fokoztam ezt a zsívánságot, visszahoztam a vezért, most ugye mit fenyegetek leütni? Tehát minden lépéssel fenyegetek valamit, ugye? Hát előnyöm is van, ugye egy bástya előnyöm van, fenyegetem most ugye, most nem a huszárt, hanem a bástyát leütni, ezt még látta, lépett egy vezér D8-at. Én meg ugye abban voltam, ha már előnyben vagyunk, akkor igyekezzünk cserélni, és bedobtam neki a bástyát cserére. Huszár D4-et lépett, ezen meglepődtem egy kicsit. És lehet, hogy léphettem volna még egy bástya F-ről egyet, de én úgy döntöttem, nem melóg ugye a vezérem, akkor azt nem léphetem, hanem maradtam a leegyszerűsítés mellett. Még egy tiszt, fogjon el a vezér is, meg a bástya is, fogtam, és egy nagyon szép leegyszerűsítés, vezérüti D5,
vezér üti D5, bástya üti D5, E üti D5, és C3 után az ellenfél is jobbnak látta feladni ugye ezt a játszmát. Az anyag diadalmaskodik itt már ebben a partiban. Hát egy finom, könnyed parti volt ugye, és az ellenfél, ha hibázik, akkor ez történhet meg. Remélem élveztétek a játszmát. Így a játszma végén, vagy nem amikor közben is mindig egy-két dolgot idézgetnék ugye olyan könyvekből, ami nekem is sokat segített itt a változat számítással kapcsolatban. Egy nagyon jó kis könyvecskét ajánlanék a figyelmetekben. Kotov műve, a sakkozó gondolkodásának titkai próbálta megfogalmazni. Ugye Kotov nagymester ...1974-ben jelent meg az első kiadás, és hát ugye sok érdekes gondolatot fogalmazott meg. Hát el is kapkodták, mert annyira jó dolgok vannak ebben a könyvben. Ugye itt a sakk stratégia és taktika törvényeiről alkotott képletes megfogalmazások nem lehet arra következtetni, hogy új sakk kifejezéseket próbál majd itt az író, és ezzel ugye nem is mutatnám én se a hallgatókat. Ugye a játszmákat és példákat, hát ezekben nem megyünk bele, hanem inkább a gondolatokat, főleg az idősebb sakkozó nemzedék életéből ismertem, illetve ugye ezekből merített. Hát nézzük is, hogy mivel kapcsolatos. Próbálom ugye először is a gondolatait idézni, miért írta ezt a könyvet. A sakkozás vezető országában több millió szervezet igazolt sakkjátékos van. Itt ugye a Szovjetunióról van szó, még abból az időből. A kiváló tehetségek azonban gyakran olyan országokban tűnnek fel, amelyekben nem alakult ki a tömegsakkozás. Ugye az 1967-es ifjúsági sakkvilágbajnoki címet Puerto Ricói Júli Caplati szerezte meg. A brazíliai Henrique McKing 17 éves korában már világhírű sakkmester, és játékereje szemlátomás napról napra fokozódik. Kétségtelen, könnyebb találni ezernyi amatőr közt egy jó képességű sakkozót, mint egy tucat között. Ennek ellenére egy új Botvinniknak, Spasskynak vagy Tálnak nem szükségszerűen kell kikerülni a nagyszámú sakkozó közül. Nem jelenik meg automatikusan a kiemelkedő tehetség ott, ahol több millió ember kedvtelésből sakkozik. Határozottan állíthatom, egy jó tánckart még sikerülhet kiválasztani a műkedvelő csoportokból, de egy olyan szólótáncos nő felneveléséhez, akinek egyedülálló művészete ezer és ezer szívet dobogtat meg, más feltételek szükségesek. Itt ugye régen úttörő palotákban folytak a sakkozások, csak hogy értsétek. Itt is volt ugye Veszprémben az úttörőház, ott a Kopácsi utcánál, aztán lett alapítványi iskola, aztán lebontották, és az alapítványi iskola ugye elköltözött Szentkirályszabadjára. Az úttörő palotákban sakkörei évente több ezer első osztályú és mesterjelölt minősítésű sakkozót nevelnek fel, sőt egy-egy jó mester is kifejlődik ezekben a országunkban. 21 néhány fiatal, még 20 éves kora előtt vívta ki a mesteri címet, és azután mi történik velük? Hol vannak most ezek a tehetséges emberek? Növelték a nagymesterek számát?
ostromolták a trónkövetelőként világbajnoki címet? Hát ugye ezek jó kérdések, és akkor itt ezzel a gondolatmenettel én búcsúzom, innen folytatjuk majd a sakkozó gondolkodásának titkai, ahogy Kotov vélekedik, ahogy Kotov gondolkodik a sakkozás fejlődéséről, ebből fogunk majd idézgetni. Jó szórakozást kívánok, és remélem élveztétek a sakkjátszmát, a gondolataimat. Az egyes hibákért elnézést kérek, mert több mindenre kell itt figyelnem, és hát még korai időpontban készül ez a videó. Hadd kívánjak mindenkinek további szép napot, és akkor befejezők. Peti bácsi első rész világos színnel most befejeződik, és akkor készülni fog majd egy sötét színnel is, és szépen ezek a saktanodába feltöltésre kerülnek, és várom az észrevételeket, visszajelzéseket a videóval kapcsolatban, hogy tetszett, mit szeretnétek még hallani belőle, és szépen megyünk majd tovább a játszmák folyamán. Próbálom ezeket majd rendszerezni, de próbálom még színesebbé is tenni. Jó, köszönöm szépen, hogy meghallgattatok, és megnéztétek a játszmámat, és akkor folytatjuk. Sziasztok!